csillapos, gyere ide, jó? Na, ide jössz hozzám. Kapsz cukrot. Ne félj tőlem. Nem esznek meg, csak ha akarod. De ugye nem akarod? Na, szia! Én vagyok a csillapó bácsi. Remélem már nem félsz tőlem. Ne félj! Adj a kacsó, de te másikat! Kis hang. Mi vagyok én? Megmondod? Na, ki vagyok én? Hogy hívnak? Mutatkozzál be nekem! Ne félj tőlem, csak mutatkozzál be nekem, hogy hívnak? Na, hogy hívnak? Van neved? Na, van neved? Hova nincs? Jó. Hogy hívnak? 113. Szar Krisztián, mi? Siketta bácsi? Mondd még egyszer, légy szíves. Krisztián? Na Mikulás bácsinak ki van szakadva a gatyája. A kurva életbe. Kilóg a faszom. Olyan. Láttál az előbb engem, Krisztiánka? Ott aludtam nagyapád ágyában. Nagyapád ágyában aludtam. Te vagy az anyukája Krisztiánnak, te vagy! Mit hittél? Szandi anya, te vagy! Te vagy Szandi anya! Gyere velem, elviszélek, akarod. De nem bántom, szeretem anyám, nem bántom, senkit nem viszek el. De hozok, Jó hájas a Mikulás. hozok neked csokoládét, jó? Csokoládét kapsz. És találd ki, Krisztián, hogy én kinek vagyok a Mikulás bácsia. Mondd meg! Én a nagymama Mikulás bácsia vagyok. Ez a nagymama Mikulás bácsia. Ez a nagymama Mikulás bácsia vagyok. Na. Szép kis Mikulás basszák. Ja. Ajaj. Ma? Kicsit hájas a Mikulás. Velem fogsz aludni, ha akarod. Akarod vagy nem? Nem. És kivel fogsz akkor aludni ma este? Anyával? Igen. És őt hogy hívják? Nem. Ne félj már, nem bántolak. Nem kell félni, nem visznek el, csak ajándékot hoztam anyukádnak. Száz anyának. Ne félj, nem bántom, csak megszimogattam anyát. Na! Nem érted? Látod, milyen nagy szakállam van? Látod? Vagy nem? Most vagyok. Ez a botom, ez a botom, ezzel repülök is. Ne félj már, nem bántalak, nem. Mondd már meg neki, hogy nem bántom. Nem bántam Mikulás, ez egy jó Mikulás. Aranyos Mikulás bácsi vagyok, a nagymamáé vagyok. A nagymama Mikulás bácsi. Látom, a seggénél is kívül, tőle az maga a seggedet Mikulás bácsi. De pont nem tudtam, hogy lekamerázni, pont kilátszik a segg. Milyen Mikulás ez van? Látod? Tök vicces ez a Mikulás, jó hájas is. Krisztián, Ákos hol van? Hol van Ákos? Ez az ő ágya, ugye? Ákos elment most buszozni. Ákos buszon van? Igen. Elment buszozni? Igen. Ajaj. Itt fogok aludni ma Ákossal. Jó? Ákossal itt alszok este. Megengeded?
Utána meg anyával is alszok. Azt így megengeded? Azt nem akarod, hogy anyával aludjak? Én megyek. Láttalak ma az óvodába. Jó kis fiú voltál. Láttalak ma az óvodába. Voltál ma az óvodába. Ott voltál ugye az óvodába. Fogok menni az óvodába is. Jó? Jó kisfiú legyen az óvodába. Jó? Mert figyelek. Adj egy puszit a Mikulás bácsinak. Gyere, megpusiljak. Akarod? Igen. Ne félj tőlem! Ne félj tőlem! Rakadt a hangom, igaz? Azok cikitől. Ne félj tőlem, nézd meg, milyen hosszú szakállam van. Nézd meg, ne félj tőlem. Ilyen Mikulás bácsi van. Ne félj már, ne félj már, ne félj már! Jó szakadt a gatyája Mikulás bácsinak. Hálos vagyok, alszok, akkor nem akarsz velem lenni. Végig a Mikulás bácsi. Akkor anyádat. Kis Mikulás, ez bassz meg. Most kikapcsolom a hosszú